Mondjad neki. Mondjad. Rosalinda, mikor jössz a strandra? Mikor jössz a strandra? Mikor fogok jönni? Szeretlek. Mennyire nagyon. Nagyon szeretlek, kicsim, és mikor jössz a strandra? Mikor tudod jönni? Későbben jössz, vagy nem jössz? Jössz későbben? Majd imádom. Imádlak, kicsim. Na, mondjad neki. Majd mindjárt vége. Szeretlek és imádlak, kicsim. Rosalinda, mondjad. Akkor fogod jönni a strandra, kicsim? Mondjad Rosalinda. Rosalinda, jössz akkor? Mondjad. Jössz akkor, vagy nem? Küldjön neki egy puszit. Küldjön neki puszit. És puszilak, kicsim. Mondjad neki, mert megmutatom neki. Kicsim, nagyon szeretlek és imádlak. Tiszta szívemből, és imádlak, kicsim, és nem hagylak el. És akkor